Na jó, akkor üljünk rá egy e-bike-ra. Nagyon vicces. Komolyan jövök fel ezen a 10%-os embereket, amit nem nagyon láttok, mert biztos nem adja vissza. Mosolygok és nevetek folyamatosan, hogy jövök fölfelé itt a domboldalon. Zseniális! Somár Zoltán bemutatja. Na, ígértem, hogy fogunk e-bike-ozni valamelyik adásban, úgyhogy ez most eljött, és be fogok nektek most mutatni egy sorozatban több elektromos bringát is. Ha érdekel a téma, akkor mindenképpen most szólok, tényleg nem kell a videó végén elmondani. Iratkozz föl, nyomd meg a kis harangocskát is, és majd dobj egy lájkot, de az tényleg ráír a végén. Azt még nem most, mert hát még el se kezdtük igazából. Szóval én is, mint mindenki, azért vásárolta az e-bike-ját, hogy élmény bringázza. Én nagyon szeretek bringázni egyébként. Ide költöztem a dél-budai agglomerációba, és hát itt minden van, csak vízszintes terep nincs. Igazából vagy fölfelé mész, vagy lefelé mész, de ha fölfelé mész, akkor mindenképpen mész majd lefelé is, és ha lefelé, akkor meg fölfelé is, tehát itt csak ez van. Biztos van, aki ezt szereti, meg csomó versenysportoló is van, aki ezt műveli. Jöjjön először akkor egy kis e-bike gyors talpaló, pedelek. Mit is jelent ez? Ez azt jelenti, hogy ezek olyan elektromos meghajtású kerékpárok, amik csak úgy tudnak menni elektromos hajtással, hogyha te hajtod őket a pedállal. Ebből több fajta van, vannak a pedálszenzorosok és a nyomatékszenzorosok. A pedálszenzorosok általában az olcsóbbik kivitelt képviselik. Ilyenkor elég csak elforgatni magát a pedált, és a előre beállított rásegítés mértékével már rá is segít a villanymotor. Ezek többnyire az első kerékben, illetve a hátsó kerékben találhatóak. És akkor jönnek a nyomatékszenzoros bringák, amik úgy adnak hajtást neked, hogy azt figyelik, hogy milyen erősséggel nyomod a pedált. Ez egy sokkal kifinomultabb megoldás. Ez általában a prémium kerékpárokban van, és legnagyobb részben ezek középmotorosak. Aztán az e-bike-ok között egyébként még van egy lépcsőfok, aztán jönnek az igazán prémium modellek, a prémium modellek, és a vége talán 4-5 millió forint körül áll meg. Ma egyébként fogalmazhatunk úgy is, hogy a prémium kategória alsó részén elhelyezkedő bringát fogok bemutatni, ez nem más, mint a Giant Explorer E Plus 3 GTS modellje. Nekem a névadásból már gyanús volt, hogy egy távol-keleti gyártóról van szó, nem mintha nem tudtam volna, hogy a Giant az egy tajvani székhelyű bringa gyártó cég, de általában a japán autóknak szoktak ilyen neveik lenni, hogy ilyen E Plus 3 GTS CHR FX4. Ez is olyan távol-keleti, de ez egyébként jó, mert így legalább tudjuk, hogy minőséget kapunk. Jöjjenek a tények. Típusát tekintve ez egy trekking bringa, csomagtartóval és sárvédőkkel felszerelve. Itt van mellettem egyébként, kipréseltem ide a teraszra. Ő az. Kezdjük a motorral, mert ez a lelke minden e-bike-nak. Középmotoros, 250 wattos SyncDrive sportmotor 70 Nm-rel, powered by Yamaha, ami igazából azt jelenti, hogy ez egy Yamaha motor, picit átdolgozva a Giant által, megvették a licencet, és aztán ők személyre szabták. Ez lehetne negatív is, de higgyetek el, nem az. Mindjárt elmondom, hogy miért. Ugye itt ebben az esetben nem arról van szó, hogy egy gyártó beépíti egy külső gyártónak a villanymotorját, hanem saját szenzorokat rak bele, saját fejlesztéseket eszközöl rajta, és egy picit föltuningolja, és saját arculatra szabja a hardvert a szoftverhez. És ezáltal egy olyan villanymotor kerül ebbe a bringába, ami teljesen egyedi, extra tulajdonságokkal bír, és a későbbiekben, majd amikor a rásegítés fokozatokat említem, akkor ennek köszönhetően egy olyan jósággal áldott meg minket a Giant, ami például igazán ritka ebben a kategóriában. Az akkumulátor egy 500 wattórás aksi, ez vázba integrált, de levehető, és viszonylag könnyen levehető. Közepesnek számít a piacon, de bőven elég mindenre is. Persze nyilván tudom, hogy mindenkinek ez az első kérdése, hogy mekkora ugye a hatótáv,
Minden attól függ, hogy hány kiló vagy, melyik rásegítési módot használod, hány fok van, milyen szél fúj, emelkedőn mész vagy vízszintesen, de akkor is egy nagyjáboli hatótávot azért meg lehet adni. Ennél a bringánál olyan átlagos tekerésnél mondjuk ki, hogy 100 km tud. Szerintem mindenre elég. Persze, ha ki akarod nyomni a szemét, akkor már csak nyilván 60 plusz 1-2 km tud. Ezen kívül egy Alux alumínium vázra épül a bringa, aminek az a különlegessége, hogy aksival, motorral, cakkumpak 21 kg. Az e-bike-oknál ez azért nem annyira megszokott, ez nagyon-nagyon jónak számít. Ez a 21 az azt jelenti, hogy leszerelve róla az akupakkot, talán még tetőcsomagtartón is biztonsággal szállítható, hiszen akkor már csak ilyen 17-18 kg lesz a bringa. Aztán a váltókarok Shimano Altusok, a hátsó váltó egy Shimano Alivio 9 sebességes váltóval van, ezen kívül Tektro HD M275-ös fékek vannak rajta, természetesen hidraulikusak már. Tehát, mint a beépített alkatrészeken is látjuk, a gyártó kifejezetten ügyelt arra, hogy egy minőségi érzést kapjunk ezzel a bringával. És akkor jöjjenek az extrák. Először is van hozzá egy full színes LCD kijelzőnk, ami nem túl nagy, ellenben minden lényeges információ megtalálható rajta. A Ride Controlnak hívja a Giant, kommunikál Bluetooth-on keresztül egy rácsatlakoztatott okostelefonnal, legyen az iPhone vagy Android. A gyári applikáció egyébként egész jó, amit adnak hozzá. Túl sok minden nincs benne, de ami benne van, az viszont nagyon jó. Van benne egy navigáció, ami kerékpárutakon képes neked tervezni. Monitorozza a teljes kerékpárutadat, például az emelkedést, az átlagsebességet, a fordulatszámot, természetesen a távolságot, és Stravával is össze tudod kötni, ez egy külső alkalmazás. Ami nekem még nagyon tetszik, azt is mutatja, hogy mennyivel járultál hozzá a szén-dioxid kibocsátás csökkentéséhez, egészen pontosan hány kilogrammal. És van egy nagyon nagy jósága, a gyárilag előre beállított rásegítés mértékeket tudod tuningolni. Teljesen hivatalosan. De nézzük, hogy milyen fokozatok vannak. Van az Eco fokozat, van a Tour fokozat, az aktív fokozat, a sport fokozat, és van a Giant fokozat, amit én csak így hívjuk, hogy Giant fokozat, de igazából ez a Power fokozat. Itt a bringának egyébként már 300% az alaprásegítése a normál hajtáshoz képest, és az applikáción keresztül ezt föl tudod vinni ennél a motornál, ennél a 70 Nm-es motornál, ez 350%-ig is, ami szerintem egyedülállóan baromi jó. Nagyon egyszerűen mobiltelefonon egyébként szoftveresen is frissítheted a bringát magát, úgyhogy a gyár veled van és törődik veled. És nem is tudom, hogy feltétlen tudják-e a többiek, de ezt tudja. Ebben van egy úgynevezett automód, azzal spékelte meg a Giant ezt a Yamaha motort, amit ugye mondtam a videó elején, hogy személyre szabott és egy picit átalakított és belenyúlt, hogy belerakott egy rakásszenzort, egészen pontosan 6 darabot, ami között van többek között gyorsulásmérő, mindenféle szintmérő és egyéb jóságok. És mivel az applikációban te még azt is megadod, hogy hány kiló vagy és hány éves vagy, azt nem tudom persze, hogy ezt beleszámolják konkrétan a rásegítésbe, de még az is lehet, hogy igen. Van egy úgynevezett autófokozat, amivel azt a hatást éri el, hogy te mindenképpen úgy érezd magad, hogy egy vízszintes terepen élménybringázol. Semmi másról nem szól. Tudni, hogy ő automatikusan fogja adni a newtonmétereket alád, hogy ne érezd meg, hogy te emelkedőn mész, vagy éppen lejtőn gurulsz, vagy bármi. Tehát, mint hogyha úgy fújna egy kis szellőt téged mindig hátulról, és nem kell állítani a fokozatokat. Jó, sebességet váltani azért kell, de ezen felül a világon semmi dolgod nincs, mert a Giant szoftveresen mindent megold helyetted. Aztán érdekesség még a csomagtartó, ez egy MIK, vagyis MIK rendszert használ, a megfelelő táskákat simán csak oda cuppantod rá, amiket ugyanezzel a rendszerrel árulnak, és így nem kell tépőzárazni, nem kell kábelkötözni, semmit, csak így rácuppantod a MIK rendszerű táskáidat. Ez is egy elég jó kis extra. Pörgessük meg a kicsikét, nézzük meg, hogy mit tud terepen, úgyhogy irány egy frankó kis bringatúra. Első benyomások a bringáról pár megtett kilométer után. Az automata mód egyszerűen
brutálisan jó. Teljesen feleslegesé teszi a fokozatok közötti váltást, természetesen nem a sebességváltásra gondolok, az továbbra is kell, sőt, indulásnál mindenképpen ajánlott minél kisebb fokozatban indulni, mert különben hosszú távon könnyű széttépni a láncot. Ez pont azt csinálja, mire kitalálták. Teljesen smooth érzést ad folyamatosan, mint egy hátszéllel löknének. Ha egy picit odalépsz erősebben és jobban megnyomod, akkor nyomja a 70 Nm-t tiszta erőből, anélkül, hogy felkapcsolnád a legerősebb fokozatba. Ha meg csak mész simán, akkor meg maximálisan visszaveszi arra a tempóra, hogy te azért kerékpározzál, tehát rendesen érezzed, hogy kerékpározol, mintha egy sima bringát vezetnénk, talán egy nagyon-nagyon-nagyon picit könnyebben, de nem sokkal, és hogyha úgy kívánja meg az emelkedő, vagy a szembeszél, vagy bármi, hogy te egy piciben nagyobb rásegítést szeretnél, akkor ezt elvégzi helyetted. Ha negatívumot akarok róla mondani, akkor egyetlen egyet tudnék hirtelen mondani, az, hogy a rásegítés mértékét azt nem mutatja. Se autófokozatban, se semmelyik rásegítés fokozatban. Wake me up, I'm getting tired of sleep. Think I've had enough. I've been gone, but haven't done much healing. It's pretty clear to me. Kinda strange how I can take a beat. A Kata az 50 kilójában nem bír feljönni ezen az emelkedőn a rollerrel. Én meg úgy tekertem, mintha egy picit lejtene is az út. Na, ez az e-bike. Megkockáztatom, hogy a bringának akár egy 20%-os emelkedő is simán menne, sőt, függőlegesen is fölmegy, ha akarom. Looking for faith, looking for love. És akkor így a videó közepén egy kis behind the screens. Wow! Hello! A nagyon profi kameramenem, a segítőtársam. Milyen jó helyet találtál. Hát ez nagyon vicces. Komolyan hívok fel ezen a 10%-os emelkedőn, amit nem nagyon látok, mert biztos nem adja vissza, de mosolygok és nevetek folyamatosan, ahogy jövök fölfelé itt a domboldalon. Zseniális! A kijelző, mint látjátok, teljesen jó, süti a nap és tökéletesen látszik. A kormányfogással maximálisan elégedett vagyok, akár csak a fékekkel és a féknek a fogásával, a fékkarral. A váltó pontos, egyébként ez a 9 sebesség, ez több mint elég, igazából kevesebb is jó lenne, de ha már van ennyi, akkor természetesen ki lehet használni. Lesz, amikor meg lesz pakolva rendesen a csomagtartó, egyébként le lehet szerelni, és a hátsó lámpát át lehet rakni ide egy külön Giant-es tartóval, úgy egy picit sportosabb és vagányabb is lehetne. It's torn up. Give me a light when my torch is blown out. Let me escape from my hideaway. I give up all of my little addictions. Nekünk előre kéne menni egyébként, Salzburg felé, de balra van Burgenland közepe, geográfiai közepe, ami egyébként tábla szerint 13 km, de ne dőljetek ennek be, hát igazából csak 1,3 km 5 perc bringával, 20 perc gyalog. Csak a tizedes vesző az innen lekopott. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy mivel csak 5 percnyire van, ebben a videóban még azt is láthatjátok, hogy hol van Burgenland közepe. Emelkedő megy fölfelé, de kit érdekel? És itt vagyunk, Burgenland középpontjában. Megérkeztünk. Gyönyörű kilátás, selfie point. Looking for faith, looking for love in every direction. I'm looking for someone to show me the way when my map is torn up. Give me a light when my torch is blown out. Let me escape from my hideaway. I give up all. Egészen pontosan 45 kilométert mentünk, ahogy a túrában elő volt írva, annyi. Pedig még megnéztük Burgenland közepét is. Bringa a 33%-on van a 80-ról, a 45 km alatt,
Többnyire autófokozatba mentem, de bevallom nektek őszintén az utolsó 8 kilométert már power fokozatba tettem meg itt a végén, csak miattatok a teszt miatt, hogy milyen. Ha igazán könnyen szeretnél bringázni, tudjátok, az a tipikus e-bike-os érzést szeretnétek, fölkapcsolod a váltót 9-esbe, power fokozatba, és nagyon könnyedén suhansz a bringával. Ott lehet állatkodni, lehet nyomni neki, lehet bármit csinálni, az brutálisan jó. Ugyanezt egyébként még aktív fokozatig is megteheted, ott is ugyanez az érzés, hogyha ennél lejjebb veszed az 1-es vagy a 2-es, tehát a Tour vagy az Eco fokozatba, ott már azért kell egy pici láberő is, de az is teljesen élvezhető és teljesen jó mindegyik fokozat. Én egyébként továbbra is azt mondom, hogy az automata fokozat az egyik legjobb dolog ebbe a bringába, de ha igazán könnyen akarsz menni, akkor használd a sportfunkciót, és akkor tényleg csak suhansz a tájba. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy tetszett ez a bemutató, és hogyha igen, akkor kérlek szépen dobj egy lájkot, ha még nem iratkoztál fel, akkor iratkozz fel, nekem nagyon sokat jelent, várlak titeket a következő videóban is. Lesz még e-bike-os videó, utazunk még Tenerife-n bőven, hiszen van még a vlog sorozatból egy csomó rész hátra, és jönnek az egyéb kütyűs témás utazós tesztek itt a csatornán. Sziasztok! És mikre nem bukkan az ember itt Ausztriába kerékpártúra közben? Itt egy háborús bunker. A második világháborúban 1944 és 45 között tett szolgálatot. Hát, sok helyük nem volt a katonáknak. Ez volt itt a lövészállás.